Lázár Ervin, a kék meg a sárga. A lyukasszokni, vidám jelenetek a 4. C-osztály előadásában. Betanította Kalocka Istvánné. Mennyit fiatalodtam, mióta levágottam a szakállam, még a hangom. Lázár Ervin, a lyukasszokni. Volt egyszer egy lyukasszokni. Újkorában nem akárki lehetett, mert előkelő anyagból készült, és hegykekék minták ékeskedtek rajta. De hát most már megöregedett, és mondom, volt rajta egy lyuk, amolyan pöffeszkedő cafrangos szegélyű. Bent lógtok egy rozog a szekrény legrozogább fiókjának legalján. Azért én szebb vagyok nálad. Mi? Még hogy szebb? Mitől vagy szebb? Mert átlátni rajtam. Ugyan, rajtam éppen az a szép, hogy nem vagyok átlátszó, s nézzük a gyönyörűséges kék mintáimat. És piszkos is vagy. Én bezzeg sohasem piszkolódom be. Tényleg. Na ugye, te is belátod. Nem is méltányos, hogy én ilyen kicsi vagyok, te meg ilyen nagy. Fogta magát, nőtt egyet. Most már alig maradt valami az okniból. Nagyobb volt a lyuk, mint a maradék zokni. Teljesen tönkre teszel. Örülj, hogy ilyen gyönyörű lyukkal lakhatsz együtt. Jaj, megölt! A lyuk nagy pöffeszkedve akkorára nőtt, hogy az okniból nem maradt semmi. De ahogy eltűnt a lyuk, ahogy eltűnt az okni, úgy eltűnt a lyuk is, mert az okni nincs, lyuk sincs. Így aztán a nem létező lyuk most siránkozhat a nem létező zokni után. Lázár Ervin, a kék meg a sárga, egyszer két festékpötty, egy kék meg egy sárga, egymás mellé esett egy papírra. Egészen közel, a szélük összejött. Nem mennek is itt távolabb? Menjen maga, s különben is talán köszönne. Ezzel hátat is fordított volna, mert a kéket parasztos színnek tartotta. Csak hát ez a festékpöttyöknél nehéz ügy, mert sem odébb menni, se hátat fordítani nem igen tudta. Még hogy én köszönjek egy sárgának? Talán csak nem azt akarja mondani, hogy nekem kellene előre köszönnöm, de azt, ha meglátná, én a kék vagyok. Engedje meg, hogy fölkacagja. Ha, hiszen maga a legközönségesebb szín a világon. Nem is lehet egy napon említeni velem. És legyen szíves, ne könyököljön az oldalamba. Először is maga könyököl az én oldalamba. Másodszor pedig én színezem az eget, a tengert, a vizeket, a legszebb virágok, kékek, és az emberi szemek közül is a kékek a legszebbek. Képzeljen el egy sárga szemű ember. Brrr, vagy sárga vizet. Egyáltalán hogy mer megszólalni mellettem? Mindig tudtam, hogy nagyon közönséges, de hogy ennyire? Mégiscsak túlzás. Még hogy a kék virágok a legszebbek. Látott már maga kankalin? Vagy őszi erdő? Maga túl mohó. Beszínezi az egész eget, a tengert, csupa kék mindenütt. Unalmas. Én mértéktartó vagyok, sohasem válok unalmassá. Kérem, ez mégiscsak disznóság. Most már egészen belém mászik. Árnyaltokban rejtőzöm, kisfoltokban jellek meg, és egyébként is, ha nem tudná, én az Okker családból származom. Oké, erre vág fel, az is egy család. Az én őseim sokkal előkelőbbek, például sohasem lenne közülük senki olyan tolakodó, mint maga. Ha nem látná, én ultramarin vagyok. Ha kezdte egy színészi felkiáltásra replikát a sárga, de akkor különben már rég összefolyt a két festékpötty. Mi csak milyen szép zöld pötty!